Egy olyan kezeléssorozatot alakítottam ki, egy 3 lépcsős komplex kezelés van felépítve, ami először egy 30 perc száraz befúvásos sóterápiával kezdődik. A száraz befúvásos sóterápia az nálunk sógenerátorral készül. Egy gyulladáscsökkentő hatása a sóterápiának, ahogy leviszi rögtön a gyulladást, meg lazítja a váladékot és segít is, hogy gyorsabban ki tudjon őrülni. A komplex kezelésünknek a következő állomása az lényegében a váladékoldós inhalálás. A hideg gőz az nagyon jól leviszi a gyulladást, meglazítja a váladékot és el is indít egy váladéktermelést, amivel könnyebben ki lehet szívni a gyerkőcnek az orrát. Komplex kezelésünknek a harmadik fázisa az a pröckezelés, vagy más néven átmosásos orszívás. Az orszívást azt műtéti géppel végezzük, egyik oldalt sóoldatot nyomunk be az orrjukba, a másik oldalt meg műtéti géppel szívjuk ki. Érzésre, mintha víz alatt lenne, egyáltalán nem fájdalmas, kicsit kellemetlen. 1 perc alatt végezni szoktunk a dologgal. Jó sorsobába jönni, mert akkor nem fáj a fülem. És a Zsuzsi kisívja a Zsolnabát, és nem fáj. Szeretek idejönni. Szeretem a Zsuzsit. Nagyon örülök neki, hogy tényleg úgy érzem, hogy partnerként kezelik a gyerekeket. Mióta ide járok, azóta egyáltalán nem szedtem semmilyen antibiotikumot. Bölcsődei tapasztalatok alapján nem csak a megfázásos tünetekre, hanem allergiára, kruppos köhögésre, általános közérzetjavításra is nagyon jól tud működni a sóterápia. Egy ilyen 5 alkalom általában szokott tudni segíteni, azt útközben tudjuk megmondani, ahogy jön a gyerek a kezelésre, látjuk, hogy reagál a kezelésre, hogy még azon fölül kell-e vagy nem, tehát teljes egészében személyre szabott mindenkire a kezelésünk. Első alkalomkor ugye mindenki egy kicsit megilletődve van, de több alkalommal mondják már maguk, hogy Zsuzsi, szívjuk ki az orrunkat, meg kellene fogni. Országosan most már egyre több helyszínen vagyunk elérhetőek. Gyerekbarát nyitvatartásunk van, egészségügyileg szakképzett személyzet várja az embereket minden helyszínen.